Iron vagyok, és itt vagyunk ezzel az izével. Igen, vele. Ezzel az izével. Na jó, és ez egy olyan szerver, aminek az a neve, hogy Guildcraft, mint azt láthatjátok a fenn. És ezen belül van egy olyan, hogy Build Battle. Az a lényeg, hogy építesz, és akkor mások leosztályozzák meg te is az övékét, és akkor aki nyer, az nyer. Jó, mondjuk én... De nekem úgy hívják, hogy buzi. Na, nekem is. Gyere már ide! Na, és akkor menjünk be a 7-esbe mondjuk, ahol egy valaki van. Jó, én is benn vagyok. És most tudtuk egy bugot, hogy ki lehet menni a mapról. Figyeljétek. Nem, te nem jössz, most én megyek. De szar volt ez. Szívtad. Nem tudok, mert itt vagy van. De... Jó, ide átjövünk. Innen ide. Innen át ide. Innen át ide. Aztán itt leugrunk, és akkor innen majdnem leesünk. Ide. Ide a földre. És... És itt vagyunk kint a pályára. Vonatot! Vonatot! Nem áll. Ezt utálok. Olyan ronda lesz. Bár igaz, hogy múltkor én nyertem, de akkor is. Jó, ide. Gyerünk! Így. Na, még van basszus. Basszus. Jó, még van bőven időnk. Valószínűleg nem leszek kész, de nem baj. Ez most egy két oldalú vonat lesz. Úgy lesz. Jó. Hittem, ne legyen két oldalú vonat, tehát. Jó.
Jaj. Tökéletes. Jó. Na nézzük az osztályzást. Ez hol van? Hát ez megérdemel egy very goodot. Very good. Very good. Igaz? Mi ez? Ez... Jó, legjobbat adom, de csak azért, hogy tetszik a lehetőt. Enyém. De ez jó. Enyém jobb, mint a tiéd. Wow! 40-et kaptam! Ez is komoly. Ez most komoly? 40-et kaptam rá. Hát várjál, hányan vagyunk? 6-an, nem? Egyikük bedet adott rá. Ja nem? Mindenki a legjobbat adta rá. Ja nem, 5-en vagyunk. Mindenki a legjobbat adta az enyémre, Lili. Na erre mit lépsz? Hey! Hey! Emberek! Na jó, köszönöm, hogy ez volt ez a videó, ezt szervetem az IP-t berakom a videóba. Sziasztok!